Vége. Kétlem, hogy ennyiből állna a feladat. Mert ez azért eddig nagyon könnyű lesz. Egy kis... Nyigyünk. Sokkal inkább az van itt, hogy kicsit jobbra. Itt kell valahol lennie annak a jelzőkészüléknek. Csak elvonták a figyelmemet itt a remnantek. Nagyon nagy mértékben. Megvan. Ha jól sejtem, az lesz az ott. Kíváncsiak, milyen harc fog majd ott várni engem. Remélem live supportomat is újra tölti. Hello. Au. Az egyik fele leszedve. Dehogy is. Hát nem vettem túlságosan nagyra. Érzed? Helyes, megyek mindjárt, csak körbenézek, nem hagytam el lootfilmből. Volt rengeteg loot maradt még itt, úgyhogy kénytelen várni egy picit velem. De ezek igen vicces kis harci jelentek voltak, úgyhogy én azt mondom, hogy 5-ből 5.
Environment check. Temperatures are within acceptable parameters. Life support is... Menjünk vissza az én kis járművemre. Úgy döntöttem, nem bányászom ki a területet, már csak azért sem, mert apró feladatok még lesznek, ami miatt körbefutom majd az egész bolygót, mindegyiket. Majd segítségül hívom a Google-t, hogy megtudjam, hogy melyik feladathoz hova kell elfutkosnom, és hogy mit kell keresnem. És ez megvan, akkor pedig, hát... hosszú és nagyon-nagyon magányos utazások lesznek majd. Nincs új e-mail. Kicsit bánom, hogy Szóvival nem kezdtem a romantikus kapcsolatot már. De hát, később bánat. Azt mondom, hogy menjünk vissza Ájára. Ide még van 2 küldetésem, és mind a 2 küldetés azért annyi csak, hogy leadom a beszélgetés, és közben meg tudom nézni, hogy azért van-e valami újdonság a bolygóm. Semmi úgy szkennelni való, bár arról Szóvi úgy is szólt volna. Leszállunk és beszélgetünk. Mi más csinálnánk ebbe a játékba? És van még küldetésem is, amit fölvehetek ezen a területen. Nagyon jó. Nagyon boldog vagyok ilyenkor. Szeretem az ilyeneket látni. Plusz végignézem az árusokat, hogy árulnak-e olyan dolgokat, amik érdekesek lehetnek számomra. Igen, neki kell leadnom egy küldetést. You're always a welcome sight, Pathfinder. Still no word from our search vessel. How goes your hunt for the missing satellites? Your people caught scavengers from Kadara port stealing them. There was a fight. Your ship lost. I sent them out. And risked your life too. The scavengers, Angaran? Have our deserters preyed upon us again? The criminals were my people. Exiles. They ripped your satellites into scrap. I brought what's left. The initiative is supposed to explore, not steal and kill. Why would your people steal something that protects us all? Murder those who are only trying to help. Sometimes desperate people do bad things to survive. They won't hurt anyone else. That's no comfort for what we lost. Maybe the others are right. What if you are no better than the Ket? These scavengers abandoned the initiative, just like your deserters left you. And we hate them too. Keep what your people stole and go. I can't talk to you anymore. Ez szomorú. De... Sorry to hear things went south with that Angaran astronomer rider. Found a silver lining though. The scrap satellites are gonna come in extra handy. Not as handy as what we could have had, but I'll take it.
Hogy nézem, van itt egy újabb küldetésem. Megnézzük, mit szeretne most. More of your outposts need help, if you have time. Persze, hogy van időm. Purifier can't keep up with demand. They're requesting one of those Angaran ionic filters. There are engineers who work on the aqueducts here. I'll bet they have what we need. On it. One filter coming up. Ha jól sejtem, igen, ez pont helyben van ez a küldetés, úgyhogy nézzük meg menet közben itt az árusokat. És utána elmegyünk oda a küldetést megnézni. Hát, ha meg is tudom szerezni neki, amit szeretne. Welcome. Hogy nézem, semmi extrát nem árul. Ez még hát, ha jól jön nekem később. Hogy nézem, semmi extra nincsen. Salvage-em sincs annyi. Nézzük meg, ő mit árul. Ő csak armort árul viszont. Az nem jó. The Angaran antiseptic. Oh, Sumar. That's Welcome. the name, isn't it? Nomádhoz se árul semmit. Nagyon szomorú vagyok. Csak modokat árul. És némi alapanyagot. Jó, mondjuk ezekből, hogyha valaki akar, ez már elég rendesen föltápolhatja magát, de nekem nincs szükségem rá. I feel Vetra? so out of place here. People keep staring at me. I can't tell if they're fascinated or afraid. Let's make sure they have no reason to be afraid. I'm on my best behavior. Helyes. Várom már, hogy vele is legyen egy romantikus kapcsolatom majd a következő végigjátszás alkalmával. Érdekes lesz mindenképp. Hello, kap. Do you work on water filtration here? I designed the system for it. Can you sell me an ionic filter? My people need it on Eladin. If they're tough enough for Eladin, they deserve help. Here. Ó, köszönöm szépen. Hát milyen rendesek itt errefelé. Ennyi. Nagyon jó. Ez a küldetés pillanatok alatt megoldódott. Úgyhogy haladjunk tovább erre. És adjuk le a múzeumba a másik két relikviát, amit találtam. De nagyon hiányzik az ugrálás. Na mindegy. Nagy hiányosság egyébként ilyenkor, amikor nincs rajtad a ruha, csak a hétköznapi. Nem tudsz ugrálni. Annyira megszoktam már egyébként. Hello, Pibi! Scott, Scott! Csak ennyi, Scott?
Jól van, jól van. Hello, Pathfinder. Any good news for me? I picked this up. Any idea what it might be? How in the skies did you find an Angaran star map? One that still works, even. It must be pre-Scourge. If we analyze it, we can learn where our people traveled before the Dark Age. Do you know much about where your ancestors traveled? No, not at all. The Scourge wiped out nearly everything. We're only just beginning to travel again. Could they have made it to another galaxy, like us? It's possible. For all we know, there are entire Angaran worlds beyond our reach. Is this Angaran? I found it on one of your homeworlds. Son above. It's an ancient Ravan, a musical instrument. It uses Angara's body energy to produce music. We have them now, but nothing is beautiful. The songs it played were probably lost long ago. How much culture have we forgotten? Art, music, stories, it's all gone. I can't imagine losing everything that way. You left your culture behind. This isn't much different. In any case, relics like this help us. You've given me more to study than I ever expected. I've got a lot of work ahead. Thank you for your help, Pathfinder. I'll let you know if I discover anything. Nem mondod. Ez a küldetés is fog még folytatódni? Ja, de nem. Ups. És én már kezdtem azt hinni, hogy igen. Ha már itt járunk, akkor viszont megnézem ezt az árust is, bár ezt csak fegyvereket árul, úgyhogy mégse nézem meg. Hanem visszajövök ide előre, és leadom a maradék egy küldetést, amit fölvettem itt még. Gyors tempóban. I managed to find an ionic filter for Eladin. Make sure they get it. I'll get this delivered right away. They'll be relieved to have enough water. Tökéletes. Elméletileg nem maradt most ide küldetésem. Úgyhogy menjünk vissza a hajóra. És látogassunk el a Nexusba. Régen voltunk már arra felé is, úgyhogy kíváncsi vagyok, mi változott, vagy mi nem. Welcome back. Igen, ezt nem tudom átugrani. Rendszerek között nem tudok ugrálni. Na, konkrétan ide 4 küldetésem is szól már, úgyhogy ideje volt benézni. Nagyon is.
Safely home thanks to you and your skills. I've learned a great deal. It was fun to really test myself out there. Spoken like a soldier. Your performance was exemplary, Ryder. I can see clearly why your N7 would be the best of the best. If you tire of being a Pathfinder, I'd be honored to call you a Brother Heskal. Ryder, I just read the most fascinating histories about the conflict between the Geth and their Quarian creators. I feel like the Angara and the Quarians have so much in common. Really? How? We're both displaced, struggling against cruel enemies to save our home worlds. But the Ket just showed up here. That's not your fault. The Quarians created the Geth. Home is home. When home is not safe, the heart is sick from yearning. The Nexus is a place of friendship and cooperation. We're glad you could visit. Welcome back. Pathfinder, do you have a moment? We, need to explain you. Explain me? Our new VI over there is meant to describe the role of our Pathfinders, but it just lost all its settings in a crash. If you could fix them, that would really help us out. Just talk to the VI, and it'll do the rest. What do you think of the Angara? I'm thrilled to meet a new culture. They're cautious, but I understand why. If someone showed up on our doorstep in the Milky Way, we'd be skeptical too. I hope we can win them over, cement a friendship. I suppose that's on you, Pathfinder. Thanks. Of course. Don't hesitate to speak with one of our friendly peace ambassadors. They're happy to answer any questions you may have, and Welcome to the setup for your Pathfinder Informational VI. I am programmed with all relevant data. However, you must identify which information I should prioritize. First, select your preferred voice and appearance, male or female. Male, please. Variable set. Which aspect of the Pathfinder's role should be highlighted? Exploration and discovery, or first contact with new species? Let's go with exploration and discovery. Variable set. Next, should I emphasize the role of the Pathfinder team or their partner AI? Go with the Pathfinder's team. Variable set. Finally, should I provide career advice for future Pathfinders or an honor of former Pathfinders? List the former Pathfinders. Setup complete. Would you like to keep these settings? It all sounds good to me. Thank you for choosing this Pathfinder Information VI. Implementing changes. I'm Gian Garson, founder of the initiative. On behalf of the Nexus, I welcome you to the Cultural Center. Please have a look around. Hope you'll enjoy learning about the rich diversity of people who have arrived from the Milky Way galaxy. But the plants have adapted to the Scourge's presence. Nice work out there. On its The radiant geophysics energy. VI is well ahead of the See curve. this older specimen? As promised, The growth one rate consultant's shows bonus, Scourge's beginnings. plus expenses. The Pathfinder's Enjoy. scanner captured it perfectly. A yes or no would suffice. Oh, yes. Properly steamed or roasted, naturally. We won't starve yet.
What are you doing here? Supervised work release as a programmer. Making up for what my mother did, trying to stop AI. I swear she said she'd only disable the blue box computers in storage. No one was meant to get hurt. Has Knight been sentenced? Not yet. I spoke up for her, but I don't think anyone else will. Maybe being a good citizen will help her.